A Budapest főváros, ami azért hagyományosan nem a fő bázisa a jelenlegi hatalomnak, és én egy olyan érdekes dologgal nyitnék, hogy valamikor itt időközi választás volt itt a Józsefvárosban, és egy barátommal arról beszélgettünk, hogy vajon miért nem a legjobb jelöltet találták meg ezen az időközi választáson az ellenzék részéről, akit én egyébként személyesen is ismertem, hiszen kollégája is voltam. És éppen akkor egy kicsit később volt a másik időközi választás Újpalotán, és amikor én Angélát megláttam, akkor azt mondtam, hogy igen, ő egy olyan ideális jelölt, aki simán nyerni fog, szemben azzal az emberrel, aki a 8. kerületben indult, hiszen olyan kvalitásokkal és olyan tulajdonságokkal rendelkezett már a civil beágyazottság és egyéb területen, amelyek azt mutatták, hogy alkalmas emberekkel, jó helyi munkával igenis be tudja az ember dolgozni magát úgy, hogy bőven fölötte hoz annak a szintnek, amit egy adott területen az ellenzék hozni tud. Itt ennél az asztalnál per pillanat vannak minden fővárosi kerülettípust képviselő emberek. Vannak Budáról, vannak belvárosi kerületből, vannak ugye Ferencvárosból, amely szerintem egy különleges elegye a belvárosnak és a külvárosi, a spanelos karakterű területeknek. De első körben én Német Angélának adnám meg a szót, hiszen Angéláról beszéltem az előbb is, aki egy nagy csata után van, nagyon ki se tudta pihenni magát, már csak azért sem, mert hogy a Fidesz minden létező eszközzel akadályozta őt és a csapatát abban, hogy működtetni tudjanak egy kerületet, és ehhez képest én azt gondolom, hogy egy újabb csatában még fényesebb győzelem felé halad, de ne ígyunk előre a medve bőrére. Én megkérném Angélát, hogy tartson meg egy rövid bevezetőt azzal kapcsolatban, hogy hogy is állnak a kerület dolgai, hogyan viszonyul ez a főváros egészéhez. Én nemrégiben egy Mércében megjelent cikkemben azt írtam, hogy ez a választás ez a külvárosi panelekben fog eldőlni, és hogy ezt valóban ő is így látja-e. Köszönöm szépen! Sok szeretettel köszöntök mindenkit, és köszönöm szépen a meghívást, és a Szilárd annyira dicsért, hogy itt a terítőhöz, illetve a fölsőmhöz képest szerintem az arcom az úgy elenyészően piros lett, na mindegy. És nincs szolidaritásos pólom, ezért jöttem pirosba, mert tudom, hogy a Szolinak piros a színe. Ügyesen. Köszönöm szépen a méltató szavakat, jól esnek be, valam őszintén, de nyilván ez nem csak az én győzelmem volt akkor Rákospalotán, Pestújhelyen és Újpalotán, hanem annak a csapatnak, aki mögöttem áll. Ugye a jelölő szervezetként akkor meg tudtuk tenni, hogy a Rászorulókat Támogatók Egyesületre, illetve a Szolidaritás Mozgalom volt a jelölő szervezet. Ezt akkor azért tudtuk megtenni, hiszen nem kötött minket a fővárosi közgyűlésbe való kvázi bekerülésnek a kötelezettsége, vagy törvény által előírt lehetősége. Ezt most nem tudjuk megtenni, sem Rákospalotán, Pestújhelyen, Újpalotán, sem a többi kerületben, hogy civil szervezet jelöltjeiként induljunk. Egyébként nekem szívfájdalmam, hiszen az egyik egyesületnek, a Rászorulókat Támogatók Egyesületének én vagyok az elnök, és ez egy 15. kerületi szervezet, de ugye ismerjük a fővárosi szabályokat, hogy mindenkinek ugyanabban a színben kell indulni, hogyha kompenzációs listát szeretnénk, vagy szeretnének indítani. És én nyilván nem a kompenzációs listán való bejutásra gyúrok a fővárosi közgyűlésbe. Az más kérdés, hogy a fővárosi közgyűlésbe se annyira gyúrok, de az nem rajtam múlik, hogy a fővárosi közgyűlésben a polgármesterek üljenek-e vagy sem. Itt az előbb azzal fejeztétek be, hogy jönnek a fővárosi panelek, mert Csaba is ezzel fejezte be, vagy ezzel kezdte, hogy panelban lakik. Én is panelban lakom. 6 éves korom óta Újpalotán. Úgyhogy én is tudom, hogy milyen a panelban élni, panelban lakni, és milyen az, amikor azt mondják, hogy Fóton építkezünk, és egyébként a zuglói villába járok haza. Ezt mondják az ellenfeleim, csak a címet felejtették elmondani,
hogy hol van Zuglóban villám, és hol építkezünk Fóton. És meg vagyok sértődve egy kicsit, mert bocsánat a kifejezésért, mert ezek szerint ránk nem kíváncsi a Hír TV, mert nem látom a mikrofonját, a kihangosító, vagy a... mi ez? Hangfal előtt. De viccet félretéve, és aki már hallotta, attól elnézést kérek, nagyon sok munka van az időközi polgármester választás után is, de én úgy gondolom, hogy akármilyen választáson vagyunk túl, legyen az időközi, vagy nem időközi, hanem normál menetben zajló választás, másnap elkezdődik a kampány. Tehát valóban nem tudjuk kipihenni magunkat, de szerintem nem is arra vállalkoztunk, hogy kipihenjük magunkat, hanem azért, hogy arra, hogy dolgozzunk. Dolgozzunk a kerületünkért, dolgozzunk a településünkért, szerintem ebben polgármester jelöltársaim meg tudnak erősíteni, és akkor most jön az, amit már egyszer elmondtam, és Tamással ültünk hasonló asztalnál egymás mellett, majdnem egymás mellett, hogy azt azért tudni kell, hogy ennek a választásnak az a tétje, hogy aki itt a 8. kerületben Sára Botondra szavaz, Budapesten a fővárosban Tarlós Istvánra szavaz, a 2. kerületben Láng Zsoltra, a 9. kerületben Bácskai Jánosra szavaz, vagy adott esetben nálunk a 15. kerületben Dr. Pintér Gáborra, fideszes jelöltekre szavaz, az Orbán Viktorra szavaz. Ergo én azt kérem mindenkitől az élő közvetítésen keresztül is, és akik itt vannak, de hát gondolom nem benneteket, önöket kell meggyőzni arról, hogy Soproni Tamásra kell szavazni, Őrsi Gergőre kell szavazni, Baranyi Krisztára kell szavazni, Karácsony Gergelyre kell szavazni, és hát kicsit hazabeszélek, a 15. kerületben Németh Angélára kell szavazni. De az, hogy kire szavaznak polgármesternek, az csak egy szelete a történetnek. Ehhez kell egy többség is. Egy képviselőtestületi többség. Nálunk a 21 fős képviselőtestületből 14 egyéni körzet van, és ugye annak isszuk a levét, hogy 2014-ben az akkori polgármester mellé, őt Hajdú Lászlónak hívják egyébként, aki akkor volt polgármester, ő mellé nem szavazott többséget a 15. kerület lakossága. És hogy nem, mindenféle alkuk születtek, tehát ebben én 20-21 éve vagyok önkormányzati képviselő, de szerintem az elmúlt 16 évben nem történt annyi, mint ebben a ciklusban, most itt az 5 év alatt. Tehát volt itt Fidesszel való kvázi koalíciós, de inkább politikai megállapodásnak hívnám, ugye Hajdú polgármestersége idején, aztán a Fideszből kivált, megpróbálok szofisztikáltan fogalmazni, kivált volt fideszes képviselőkből és a mi csapatunkból összeállt kvázi szivárványkoalíció, akik nem szavazták meg a költségvetést attól függetlenül, hogy ők állítólag a kerületért dolgoznak, mindenkinek ugye az első a kerület, meg kinek mi ezt hirdetik, szlogenen, aztán mindenki eldönti, kinek mi az első. Minden esetre még mindig nincsen költségvetésünk. És abban a jó helyzetben vagyunk, hogy abszolút velünk van a kúria, idézőjelben mondom, mert aztán kivágják és behozzák ellenem is videóban, mondjuk ez még mindig jobb, mint a korábban említett másféle videók. Szóval október 11-i határidőt szabott a kúria arra, hogy a testület megalkossa a költségvetését 2019-re. Október 11. Kettő nappal bírunk lenni a választás előtt. Úgyhogy én arra kérek mindenkit, aki nem megy a kampányzáróra Budapestire, az jöjjön el a képviselőtestületi ülésre október 11-én 14 órától. Vita várható, és én remélem, hogy nem úgy búcsúzik ez az önkormányzati ciklus ettől a kerülettől, hogy nem alkotta meg a költségvetését. Egy olyan költségvetést, amelyben az óvónénik, a dajkák, az egészségügyi dolgozók béremelése van benne, egy olyan költségvetést, ami fejlesztéseket tartalmaz, egy olyan költségvetést, amit, és ezt megkaptam a fideszes ellenfelemtől a sajtónyilvános politikai egyeztetésen, hogy azért akarunk CT-gépet beszerezni, mert Karácsony Gergely azt mondta. Karácsony Gergellyel február 26-a előtt, amikor az első költségvetési rendeletet beterjesztettem, nem beszéltünk CT-gépről se. Másról se, de CT-gépről se. Tehát ez nem azért van, mert Karácsony Gergely előírta nekünk, hogy CT-gépet beszerezni. Egyébként teljesen egyetértek vele. Tehát mi akkor szerettük volna már azt a bizonyos CT-t beszerezni, hiszen mindenki tudja, hogy az egészségügyi ellátás nem csak nálunk a kerületben, hanem máshol sem a fénykorát éli.
És amíg beszereztük volna... jön vissza a Hír TV. Hiányoltam. Tehát amíg mondjuk februárban be tudtuk volna szerezni a CT-gépet kevesebb, mint 100 millió forintért, a mostani árajánlat alapján már 133-nál tartunk. Ez ugye, hát nem kell nagy matek hozzá, 33%-os áremelkedés. Hogy ezt most minek tudjuk be annak, hogy emelkedett az euró árfolyama forinthoz képest, vagy éppen annyira jó lett az a gép, amit szerettünk volna, hogy így megemelkedett nagy hirtelen az ára, gyanítom inkább egyébként az első. Szóval az, hogy baromi károkat okozott az önkormányzatnak, a kerület lakosságának az, hogy nincs költségvetése a kerületnek, azok most már forintban mérhetőek. Szerencsére állami forrástól annyira nem függünk, mint amennyire mondjuk egyes települések, mert a 25 milliárdos költségvetésből 2,5 milliárd az állami bevételünk, amit most egyébként nem kapunk meg addig, amíg nincsen költségvetése a kerületnek. És több mint 2,5 millió forint a büntetés, és még csak a júniusi büntetést kaptuk meg, azért, mert nem tudtunk adatot szolgáltatni, ezt viszont nem is fogjuk megkapni, akár lesz költségvetés a kerületnek, akár nem, december 5-éig, ez a határidő, amit el kell fogadnunk. Szóval olyan károkat okozott, amit egyébként lehetett volna fordítani bármire, és itt Ceglédi Csabára utalnék, hogy igen, lehet, hogy megkapták a rezsi utalványt a nyugdíjasok, csak nem biztos, hogy ők arra szerették volna költeni, amire szeretnék. És ezért van a 15. kerületben most már évek óta az, hogy október 15-e, 13-án van a választás, tehát nem választási kampányban, már korábban is, október 15-től lehet igényelni a nyugdíjasoknak 10.000 forint egy összegű karácsonyi támogatást, amit nem biztos, hogy rezsire fog költeni, hanem lehet, hogy éppen az unokájának az ajándékozására, mert az arra nem biztos, hogy futja a nyugdíjából. Úgyhogy remélem, hogy október 11-én meg tudjuk alkotni a költségvetésünket, ha nem, akkor meglátjuk az új ciklusban, hogy egy biztos többséggel a hátam mögött hogy tudjuk megalkotni a költségvetést, és a 2020-as évre pedig a elmaradt fejlesztéseket, már időhiányban elmaradt fejlesztéseket tudjuk majd. Ami egyébként nagyon nagy öröm és nagyon nagy segítség a kerületben, hogy sikerült a képviselőtestülettel megszavaztatni azt, hogy az északi főgyűjtő csatornát elkezdjük építeni. Ebben eredményt is hirdettünk már a közbeszerzésnél. Ez aki nem kerületi, nem biztos, hogy sok mindent mond neki, de azért azt tudni kell, hogy ott parcellázott telkek vannak, magántulajdonú telkek vannak, és ha ezt a főgyűjtőt megépítjük, akkor mindenkinek a saját telkéhez a bevezető csatorna részeket, illetve a bevezető közműveket meg kell építeni, és ez hozhat új lakókat, sőt, konkrétan, ha megépülnek ott a házak, akkor új lakók jöhetnek a 15. kerületben, mert ugye azt is a szemünkre hányják, hogy elmennek innen ebből a kerületből, meg Szemetes, meg Koszos, meg nem tudom én még milyen kerületben élnek. Nyilván látja az ember, hogy milyen kerületben élünk, tehát én is látom, de azt a mennyiségű szemetet, amit tavaly az időközi polgármester választás előtt volt, meg azt a mennyiségű szemetet, ami most van a választás előtt, szerintem úgy 4 évre levetítve sincs annyi összesen. Úgyhogy valaki ezt gerjeszti, de hát ezt is tudjátok, hogy nálatok ugyanez a helyzet egyébként, hogy szemetes a kerület. Az, hogy kicsit a fejekbe kéne néha rendet csinálni, tehát megiszom a kólát, akkor hogy nem kicsűröm az ablakon a kocsiból mondjuk, hanem megkeresem vele az első kukát, ezért még azért dolgozunk. Úgyhogy itt tartunk mi, nagyon sokat dolgozunk, nagyon sokat dolgoznak a jelölttársaim, azok a képviselők is, akik az előző ciklusban is képviselőtársaim voltak, és az együttműködésről még egy mondatot szeretnék mondani. Abban a szerencsés helyzetben voltunk az együttműködés, vagy hát az összefogás összekovácsolása révén, hogy azért jó érzésű képviselőtársaim, akik nem feltétlenül a mi frakciónkban ülnek, ők tudták támogatni a költségvetést, nevezetesen a Jobbikból kivált független képviselő úr, illetve az LMP-s képviselő úr. Ők tudták támogatni azt a beterjesztett költségvetést, amit hoztam február 26-án először, azóta most lesz majd a 10. alkalom, hogy beterjesztem a költségvetést, úgyhogy már lehet, hogy szülinapi tortát ott is vágunk, nem csak itt a 8. születésnapon. Hogy őket nem nagyon kellett kapacitálni arra, hogy ebben az összefogásban részt vegyenek, hiszen tudják és érzik azt, hogy mi ennek a választásnak a tétje, úgyhogy egy nagyon jó csapattal, egy nagyon aktív csapattal, nagyon jó humorú csapattal, mert szerintem másképp nem nagyon lehet neki bírni egy-két dolgot itt a választás kapcsán. Így indulunk neki a választásnak.
És a lejáratásról szeretnék még két mondatot mondani. Tehát én az ellenfeleinktől egyetlen egy pozitív, mármint hogy tőlük származó pozitív kiadványt nem kaptam. Ellenben minden képviselőtársam megkapja a saját kis negatívját, természetesen a névvel, címmel vállalva, idézőben mondom a névvel, címmel, mert impresszum nélkül dobálják, és biztos olvasták, hogy tegnap a Bihal Dávid képviselőjelölt úr, képviselő úr most is, de jelölt is egyébként az egyik körzetben, elkapták a terjesztőt. Akit én nem hibáztatok, mert ő neki a kezébe nyomták a kupac szórólapot, és megmondták neki, hogy mennyit fizetnek azért, hogyha ezt kiszórja. Nem sikerült neki kiszórni, úgyhogy valószínűleg nem fogja megkapni ezt a pénzt, viszont videóban nyilatkozta, hogy honnan szerezte és honnan kapta ezeket az impresszum nélküli, egyébként vastagon rágalmazó szórólapokat, és mit ad Isten, ez pont a Fidesz székház volt, ahonnan ő kapta ezeket a szórólapokat. Úgyhogy itt tartunk most, és akkor még egy hét van. Tehát még bármi lehet, meg annak az ellenkezője is. Remélem, nem adtam ötletet senkinek arra, hogy mit várunk, de igyekszünk, és legjobb tudásunk szerint kampányolunk. Egyébként, ha minden igaz, akkor Karácsony Gergő körülbelül egy órája volt kint nálunk a piacon. Köszönjük szépen! Akkor Baranyi Krisztinához fordulok. Udvariasan fogalmazva, azt kell mondanom, hogy ellenszélben lettél polgármester jelölt, hiszen nagyon sokáig úgy tűnt, hogy valaki más lesz itt az összeellenzéki befutó, és aztán nyertél egy választást, egy előválasztást. Egy olyan kerületben, aminek, mint már a felvezetőben is mondtam, nagyon sok arca van, hiszen itt van luxus belvárosi rész, van iparosodott, rehabilitációra váró rész, és van nagyon sok szegény is. Tehát melyek azok a problémák, amelyet egy ilyen összetett kerületben meg kell oldani? Mi a helyzet Ferencvárosban? Mit várhatunk? Ilyenkor nem tudom felmérni pontosan, hogy mire vagytok, vagy önök mire kíváncsiak. Beszélhetek a ferencvárosi problémákról is, de általában más országos szintű a választás eredményének a hatásait illető kérdések vannak egy ilyen közönségben. Úgyhogy inkább azzal kezdeném, hogy mennyire fontos az, hogy Budapesten legalább többséget szerezzen az ellenzék ezen a választáson, és megnyerjük az önkormányzati választásokat. Biztos mindenki emlékszik még tavaly április 8-ának az éjszakájára, amikor sikerült előállítanunk, és itt most az ellenzékről beszélve, a Fidesz harmadik kétharmadát. Annak a tanúságaira, amit sokáig úgy tűnt, hogy képtelen lesz levonni az ellenzék, de most eljutottunk odáig, hogy félretettek mindent, és mindent alárendeltek annak, hogy egy jelölt álljon szembe a kerületi polgármesteri jelöltek szintjén is, és a képviselő jelöltek szintjén is. Ez szerintem egy óriási eredmény. És ha most nem sikerül győznünk, akkor jó időre, akár 2030-nál tovább is Orbán Viktor fog itt hatalmon maradni. Mindenki, aki kapcsolatban van választókkal, ez az első, amit el kell, hogy nekik mondjon. Mert most nagyon fontos, hogy elmenjen mindenki szavazni. Viszont én abban bízok, és ez a pozitívabb része a dolognak, hogy többség lesz, nagyon sok polgármesterünk lesz, Budapesten mindenképpen, és onnantól kezdve nekünk bizonyítanunk kell. Bizonyítanunk kell azt, hogy úgy tudunk irányítani egy várost, hogy az ne csak a velünk szimpatizálóknak tessen. Hiszen ha én polgármester leszek, október 14-én már nem csak az ellenzéknek leszek a polgármestere, hanem mindenkinek, aki abban a kerületben él. Ezért félre kell, hogy tegyem szimpátiámat, antipátiámat, fenntartásaimat, és gyakorlatilag egy menedzser típusú polgármesterséggel kell vezetnem egy várost. Félre kell tennem a párt érdekeket, az egyéni érdekeket,
azokat a akár baráti oldalról jövő kéréseket, vagy követeléseket, amelyek ilyenkor mindig meg szoktak jelenni az első hetekben. Mert egy kerületet úgy kell vezetni, hogy az ott élők a saját mikrokörnyezetükben és a mindennapjaikban jelentős javulást tapasztaljanak, akár már az első hetekben. Hiszen nálunk 9 éve van Fidesz, és joggal tehetik fel akkor a kérdést, hogy miért szavaztunk másra, miért lett más vezetés, hiszen semmi nem változik. Ehhez bizony minden erőnket össze kell szedni. Ferencvárosban nagyon nagy gond például a lakhatás kérdése, és nem a szegények vagy a hajléktalanok lakhatására gondolok, hanem kifejezetten jó jövedelemmel rendelkező pályakezdő fiatalokra, akik ott dolgoznak vagy ott élnek, és a jövedelmüknek a majdnem a 70%-át lakhatásra költik. Az elmúlt 9 évben a Ferencvárosban több mint a duplájára emelkedtek az átlag albérlet árak. Ma már egy 30 négyzetméteres lakás bérlése 140 ezer forintnál kezdődik. A gyerekeink, azok a fiatalok, akik önállóan szeretnének lakni, elköltözni a faluról, kommunákban élnek. Nagy belvárosi lakásokat bérelnek 5-6-an és 3 szobában fizetnek bérletet. A Bakás téren például egy lakásban egy főre 140 ezer forintot kérnek havonta. Egy szobában 2 ember lakik, ez egy 2,5 szobás lakás. Számoljátok ki, hogy ez milyen bevételt hoz a tulajdonosnak, és milyen terhet ró egy olyan emberre, aki éppen elkezd dolgozni. A Ferencvárosban 7 felsőoktatási intézmény működik. Gyakorlatilag a népességnek 10-15% a diák, akik ott laknak a tanulmányaik alatt. Egy, azaz egy kollégium van. És van egy magánkollégium, ami jellemzően a Semmelweis Egyetem külföldi diákjainak ad jó pénzért helyet. Ez a mennyiségű egyébként Budapesten általánosan érvényes felsőoktatásban tanuló diák sereg felszívja a budapesti albérletek nagy hányadát. Ezért azok, akik kisgyerekkel, családdal élnének albérletben, még ennél is nagyobb, magasabb árakon jutnak hozzá. Ez egy valódi lakhatási válság Budapesten, ami tényleg már régen nem csak a szegényeket érinti. Ugyanakkor Ferencvárosban a budapesti üres bérlakás állomány 1/10 van, 400 üres bérlakásunk van, aminek valóban az 1/3 az gyakorlatilag lakhatatlan állapotú, de az 1/3 az teljes körülön felújított, és a fideszes vezetés által bérben nem adott gyönyörű bérlakásokból áll, és a 1/3 pedig egy teljesen normális lakható állapotban van, és mégsem adják bérbe. Ezen mi természetesen változtatni fogunk. Ami még Ferencvárost érinti, és nagyon jellemző egész Budapestre, az a mérhetetlen igénytelenség, amivel a közterek állapotát kezelik a városvezetések. Minden koszos, mocskos, elhanyagolt, a parkgondozása, a meglévő zöld felületek karbantartása, gondozása gyakorlatilag a nullához konvergál most már évek óta. Ezen is sürgősen változtatnunk kell, mert amikor megkérdezem az utcán az embereket, hogy mi a legnagyobb problémájuk, gondjuk a kerületükben, akkor ha nem a korrupciót említik, nem a parkolási botrányt említik, nem azt említik meg, hogy a legszebb házainkat, a legértékesebb telkeinket bagóért adtuk el fideszes haveroknak, hanem azt mondják, hogy térdig járunk a kózban és a mocsokban. Még egy mondat a Ferencvárosról, és át fogom adni a szót, mert tudom, hogy hiszen szereti a hosszú szónoklatokat. Ferencvárosban a kiemelkedő és páratlan a kulturális infrastruktúra. A Nemzeti Színháztól, a Bálnán keresztül, a Kisképzőtől, a Trafóig, a BMC-től, a Műpáig, köszönöm szépen. Olyan kulturális intézmények vannak, amelyeket gyakorlatilag a
közművelődési feladatokban nem vonnak be. Semmilyen módon közvetlenül a kerület lakói nem részesülnek ebből, és igazából Budapest lakói sem, mert nincsen olyan kulturális menedzsment sem a kerületben, sem a fővárosban, amely képes lenne összekapcsolni ezeket az intézményeket, és olyan módon működtetni, hogy a helyeken kívül akár még nemzetközi turistákat is, vagy nemzetközi érdeklődést generáló kulturális programokat ajánljon. Nekem a hosszú távú, legalább 5 éves, de reményeim szerint 10 éves célom az, hogy Ferencvárosból Budapest prémium kulturális negyedét csináljam meg. Egy kicsit analógiaként persze a buli negyedre, csak pont ellenkező előjellel. Köszönöm szépen. Köszönjük, és akkor a hölgyek után ABC sorrendbe a férfi vendégekre térnénk. Én Örsi Gergőt kérdezem azzal kapcsolatban, hogy mi a helyzet Budán. Ugye hajlamosak voltunk azt gondolni, hogy ez hagyományos Fidesz bázis, hogy itt a jobb oldal és stb. És aztán láttunk egy-két választást most már magunk mögött, ahol egyértelműen, mintha azt éreznénk, hogy ezen a területen nagyon dühös emberek vannak, akik nagyon elégedetlenek azzal, ami ebben az országban folyik, annak ellenére, hogy akár vagyoni többségükben, vagyoni helyzetük alapján, akár elégedettek is lehetnének. Hogy lehet-e ebből a érezhető és jogos dühből politikai tőkét kovácsolni az ellenzéki oldalon, illetve van egy másik tévképzet is persze, az, hogy ezekben a kerületekben csak jó módban élő, gazdag, felső középosztálybeli emberek élnek. Ez sincs így. Tehát mindazok ellenére, hogy jelentős lakosságcsere zajlott itt a kerületeken belül, vidék és Budapest vonatkozásában, ugyanaz megfigyelhető, amiről már Baranyi Krisztina is beszélt, hogy van egy nagyon jelentős lakhatási válság, ami az egész város sújtja. Én néha azon lepődtem meg, amikor albérletet kerestem, hogy a második kerületben majdhogy nem olcsóbban lehet már albérletet kapni időnként, mint a 8. kerületnek olyan részein, amiben az ember azt gondolná, hogy ott ki se lehet adni lakásokat. Szóval akkor átadom a szót ezzel kapcsolatban Gergelynek. Nagyon szépen köszönöm, szeretettel és tisztelettel köszöntöm a meghívást, a szervezőknek pedig minden elismerésem, hogy még a nemek aránya is ennyire kiegyenlített. Én a héten másodszorra vagyok egy olyan konferencián jelen, ahol ez maximálisan teljesül, úgyhogy ezért mindenképpen köszönök, én ezt fontosnak tartom. Az első kérdésre a válasz, ha egész rövid szeretnék lenni, az, hogy lehet. De mivel nem feltétlenül szeretném ennyivel tudni. Én nagyon bízom abban, hogy mind az elmúlt időszak országgyűlési és európai parlamenti választásainak az eredménye az tovább fog javulni a budai régiókban, ahol ugye hagyományos fideszes, fellegváraknak tekintett kerületekben egyébként egészen meglepő eredményeket sikerült elérni. Én arra büszke vagyok, hogy most a második kerületben egy 5 párt, számos civil szervezet, illetve 2 kiváló civil jelölt szövetségével indulunk neki a jövő hét vasárnapi választásoknak. Bocsánat, hogy én mindig elmondom, mert én borzasztóan büszke vagyok a civil jelöltjeinkre, Szepesházi Péterre és Szalai Krisztára, és minden olyan jelöltre és minden olyan emberre, aki a civil hivatását kockáztatva, vagy otthagyva lép politikai pályára, hiszen mindannyian tudjuk, hogy ez a mai világban milyen fokú kockázatvállalást jelent, úgyhogy én ezt mindenhol szeretném elmondani. Mi mindent megteszünk azért, hogy sikerüljön, és bízunk is benne, hogy ez sikerülni fog. De én a kérdés második felét sokkal bővebben és sokkal részletesebben szeretném kifejteni, nyilván észre idő keretek között. A második kerületben nagyon sok a fejében az él, némileg joggal, hogy az egy gazdag, rózsadombi, elit kerület. Nyilvánvalóan vannak olyan számok, amiket alapján ezt joggal lehet mondani, például az SZIA befizetések mértéke alapján egyébként igen előterű helyen állunk. Ugyanakkor rengeteg sajátossága is van ennek a kerületnek, többek között az, hogy például a idős generáció és a legfiatalabb generációnak az aránya itt kiemelten magas egyébként. És a konferencia témája ugye az, hogy hogyan
lehet bemutatni azt, hogy a társadalmi szolidaritáson alapuló érték alapú politizálást egyébként hogyan lehet a gyakorlatban megvalósítani. Az én alapfilozófiám az az, hogy erre a legmegfelelőbb alkalom, vagy a legmegfelelőbb intézmény az az önkormányzatiság. Hiszen az önkormányzatiság az elsősorban arról szól, hogy a helyben élők helyi, valódi problémáival szóljanak, akár a legapróbb részletekig lemenően is egyébként. Ugyanakkor én azt is nagyon fontosnak tartom az önkormányzatiság tekintetében, hogy kiválóan alkalmas arra, hogy akár a kormányzat, akár a fővárosnak azokat a negatív döntéseit, vagy döntéseinek a negatív hatásait megpróbálja helyben mérsékelni, vagy helyben enyhíteni, amik ugye egészen felül születnek. Erre számos példát lehetne mondani. Krisztával együtt voltunk a minap az otthonápolásról szóló konferencián, és ott engem sokkolt pár hozzászólás, és azóta is a hatása alatt vagyok, hogy amikor olyan szülők szólalnak föl, és kérdezik aggódva, akik már az 50-es korosztályhoz tartoznak, és halmozottan sérült gyermekeket nevelnek, és azért aggódnak, hogy amikor ők már nem lesznek, akkor mi lesz az ő gyermekükkel. És az ő gyermekeik számára olyan speciális otthon Budapesten, ahol ők egyébként biztonságban élhetnek, olyan nincsen. Hát mit tudna az önkormányzat, vagy miről szól az önkormányzatiság, ha nem arról, hogy akár több kerület a fővárossal együttműködve, de ezt megoldja, mert ezek olyan mindennapi jelenségek, ami minden kerületben előfordul. Második kerület, gazdag kerület. Természetesen, ahogy elmondtad, ez nem igaz, hogy azért, mert egy kerület ki van kiáltva budai elit kerületnek és gazdag kerületnek, hogy csak gazdagok élnek egyébként hatalmas világban és jóléti körülmények között. A nyugdíjak helyzete, az egészségügyi váróklisták, a lakhatás problémája, az egészségügy helyzete ugyanúgy jelen van. Én azt hiszem, hogy a második kerületben ugyanúgy kell figyelni ezekre a szociális kérdésekre, és ugyanúgy meg kell találni ezeknek a megoldásait, ahogy minden más kerületben. Én pár példát hagy említsek. Második kerületben van talán a legigazságtalanabb kommunális adórendszer egész Budapesten. Ez azt jelenti, hogy csak és kizárólag terület alapot vesz figyelembe az adó mértékének a számításánál, semmilyen egyéb más életkörülményt. Sem szociális helyzetet, sem jövedelmet, sem családnagyságot, semmit. Ráadásul ezek olyan tágan vannak értelmezve, ezek a határok, hogy picit leegyszerűsítve egy 60 négyzetméteres Margit körúti lakás után ugyanannyi adót kell fizetni, mondjuk egy 95 négyzetméteres Rózsa-dombi penthouse után. Ez igazságtalan. Az önkormányzat ezt igazságosabbá tudja tenni, és kell is tennie. Nálunk a helyi Fidesznek, illetve az önkormányzatnak az a szlogenje, amit az önkormányzat és a Fidesz is használ természetesen, hogy mert mi szeretünk itt élni. Én is nagyon szeretek a második kerületben élni. Szerintem kevés második kerületi van, aki nem szeret ott élni. Ami programunknak az egyik nagyon fontos eleme, és ami talán jól megmutatja azt, hogy mi mennyire a társadalmi szolidaritáson alapuló értékeket szeretnénk képviselni, az az, hogy sokszor elfelejtkezünk arról, mi második kerületiek, hogy hányan vannak olyanok a kerületünkben, bölcsődei óvodai gondozók, ápolók, kezdő egészségügyi dolgozók, pedagógusok, közbiztonságot szolgáló emberek, akik értünk második kerületiekért dolgoznak napi 8-10-12 órát. És Krista beszélt nagyon pontosan az albérletárakról, és amikor mi belegondolunk abba, hogy az a bölcsődei gondozó, vagy az az ápoló, aki napi 8-10 órában dolgozik a második kerületiekért, vajon ő abból a fizetésből, amit ma kap, megteheti azt, hogy ott éljen a második kerületben? Nem. Nem. Nem egy olyan példa van, sőt rengeteg olyan példa van, hogy az a dolgozó, aki szeretteinket ápolja, gyógyítja, teljes felelősséggel vigyáz gyermekeinkre,
Ja, nehéz, és utána még egy borzasztóan nagy adminisztratív terhekkel, amit a munka után kell elvégezni, eltöltött nap után, elmegy Budapest 29. kerületébe, most direkt nem mondok kerületet, és utazik oda egy-másfél órát, és vissza másfél órát. Mi azt szeretnénk, hogyha ők is velünk élnének. Ezért az, hogy számukra a lakásállomány felmérése után szolgálati lakásokat biztosítsunk. Az, hogy az ő lakhatásukat egyébként megoldjuk, hogy a munkahelyükhöz közel tudjanak lakni. És ne kelljen utána rengeteget utazni, hogy másnap fáradtan, kevésbé kipihenten tudják ezt a hatalmas szolgálatot egyébként felvenni. Azt szerintem teljesen alap dolognak kell, hogy legyen ma Budapest második kerületében. És mi azt tűztük ki célul, hogy mindenkire odafigyelünk. És nem kerülhetjük meg azt a kérdést, hogy valóban a második kerület egy gazdag kerület. Nyilván különböző számok alapján lehet nézni. Én azt nagyon fontosnak tartom, és szerepel a programunkban, hogy Budapest második kerülete ne nyugati nagyvárosokkal, ne távoli országokban lévő településekkel létesítsen testvérvárosi kapcsolatot, hanem szerintem az egy borzasztóan szép és szimbolikus dolog is, hogy ha sikerül megnyernünk a második kerületet, akkor a második kerületi önkormányzat jelképesen és a gyakorlatban is olyan vidéki térségek városaival, falvaival és községeivel fog testvérvárosi kapcsolatot létesíteni, ahol valóban tudunk segíteni, és ahol egyébként tényleg olyan kapcsolat alakulhat ki, hogy a második kerületiek egy picit ebből a buborékból kijövve lássák, hogy mi van az ország más részein, ahol sokkal szerencsétlenebb és sokkal rosszabb életminőségben élnek emberek. Nekem életem egyik legmeghatározóbb élménye az volt, amikor ilyen civilként szerveztünk ilyen programokat, hogy a második kerület egy nyírségi településsel vette fel a kapcsolatot. És onnan felhívtunk vendégségbe 30 fiatal diákot, általános iskolás diákot. És megdöbbentő volt azt látni, hogy ők mennyi minden olyan dologgal nem találkoztak még, ami számunkra budapestieknek, második kerületieknek természetes. Legyen szó egy gyors étteremben elfogyasztott bármilyen nemű ételről. Legyen szó egy metróról, egy villamosról. Én azt hiszem, hogy az, hogy a második kerületnek vannak lehetőségei, az felelősség is, és mi ebben szeretnénk mindenképpen példával járni az élen, ezért mi, ha már a leggazdagabb kerületnek vagyunk így kiáltva, és a leggazdagabb településrésznek, akkor az első között fogunk egyébként a legszegényebb térségben élőkkel testvérvárosi kapcsolatot létesíteni, és ez nem csak a pénzről. Köszönjük szépen, és akkor Sopori Tamást szólítom, ugye a 6. kerület ellenzéki polgármester jelöltje. Szintén azt lehetne gondolni, hogy itt nem is olyan jellemző a társadalmi probléma, és aztán elkezdünk gondolkozni azon, hogy mi is a helyzet a zsúfoltsággal, mondjuk közlekedési szempontból, élhetetlenséggel, például abból a szempontból, hogy olyan infrastruktúrális és egyéb fejlesztések maradtak el ezen a területen az elmúlt évtizedekben, amelyek mára megdemolítják az itt élők mindennapjait, és milyen helyzet például azzal, hogy az itt meglévő lakásállománynak a nagyobbik része nagyon elöregedett, és szinte reménytelen helyzetben vannak még az egyébként talán jó módúnak is mondható lakástulajdonosok, amikor egész bérházak felújításáról lenne szó. Miközben ünneplik önmagukat ugye a belvárosok polgármester, fideszes polgármesterei is, aközben amikor lemegyünk esetleg egy kisebb mellékutcában, azt látjuk, hogy éppen nyomon azok a táblák köszöntenek minket, hogy vigyázzunk magunkra, mert itt bármi ránk omolhat. Igen, először is én is üdvözlök mindenkit, és nagyon köszönöm a meghívást, és mielőtt válaszolnék a kérdésre, én természetesen minden
ellenzéki polgármesteri jelöltnek nagyon szurkolok, de különösen Örsi Gergelynek. El is mondom miért. Mert a mi leköszönő polgármester asszonyunk a 6. kerületben, ő második kerületi lakos, ugye egy luxus villában él fent a hegyen, és én neki is csupa jót kívánok, és egy nagyon jó polgármester. De válaszolva a kérdésre, valóban nagyon sokszor kapom meg azt, akik nem annyira ismerik Terézváros talán azoktól, hogy ami először eszünkbe jut talán az Andrássy út, az Opera, a Nagymező utca, és hát tényleg az elegancia, sokszor a luxus. És ha az ember tesz, és tényleg nem túlzok, de mondjuk a 20 métert egy kicsit arrébb, mondjuk akár az Aradi utcába, vagy tovább nem a Szondi utcába, akkor látja azt, hogy ez nem mint pompa, és nem mint csillogás. Ma 300 olyan önkormányzati bérlakás van kiadva a kerületben, ahol nincsen WC. 150 olyan további bérlakás van, amik olyan állapotban vannak, hogy nem kiadhatók, és részük nem kiadható, valóban tényleg életveszélyes, részük pedig csak nincs kiadva. De közben meg hallok olyan történeteket is, ahol egy önkormányzati bérlakás ki van adva, aztán ki van Airbnb-ztetve. Tehát, hogy, és mindeközben engem nem is a korrupció az, vagy a feltételezett korrupció az, ami legjobban zavar például Hassai Zsófiának a második kerületi ingatlanja körül, hanem az, hogy szerintem egy polgármester nem urizálhat. Nem urizálhat akkor, hogyha emberek közben a saját kerületében ilyen körülmények között élnek. Nem kérhet az önkormányzattól 10 milliós gyöngyházfényű, bőrüléses szolgálati kocsit, nem kérheti ezt, amíg a kerületében nincsenek megoldva ezek a problémák. Úgyhogy szerintem a tét, mert ugye itt ennek a téglalap alapú kerekasztal beszélgetésnek ugye a témája az esélylatolgatás és a tét is. A tét nem csak az, hogy 2022-re milyen esélyekkel vágunk neki az országgyűlési választásnak, hanem az is, hogy kik fogják vezetni az önkormányzatokat, a hatalom szervilis kiszolgálói, vagy az emberek szolgái. És holnap lesz egy nagyon szomorú évforduló, holnap lesz negyedik éve az, hogy Göncz Árpád nincs közöttünk. És szerintem, akik itt az asztalnál ülünk, mindannyiunkat tud vezérelni az a Göncz Árpádi mondat, amely úgy hangzik, hogyha szolgálni akarok valakit, akkor azokat akarom szolgálni, akiknek nincsen szolgáljuk, akik védtelenek. És szerintem a következő 5 évnek az is a feladata, hogy ezt megmutassuk. És Baranyi Krisztina nagyon helyesen mondta azt szerintem, hogy meg kell mutatni, hogyan lenne képes az ellenzék vezetni önkormányzatokat, milyen elvek mentén. És szerintem ez is tét. Az is tét, hogy olyanok kerülnek a pozícióba, akiknek a hatalom az igazi céljuk, hogy van valami céljuk a hatalommal. Mert hogy most azt látjuk, hogy inkább az első igaz. És ha nyerünk, akkor tehát meg kell mutatnunk azt, hogy milyen egy jól működő és szolidáris önkormányzat. Ezt emelem ki itt is, mert hát azért ez egy, most egy baloldali közösségben ülünk, azt hiszem, és ezt emeltem ki abban a manifesztóban is, amit közzétettem az oldalamon, illetve a terézvárosiaknak. Mert igen, az önkormányzat egyébként nagyon sok mindenben tudja ellentételezni, ellensúlyozni a kormánynak a szegény ellenes, és ezt ki lehet mondani szerintem, szegény ellenes hatásait és intézkedéseit. Nekem nagyon sok ilyen ismerősöm van például, ki csatlakozva itt a minap emlegetett, vagy az emlegetett minapi konferenciára, akik azért élnek külföldön, azért maradtak külföldön mondjuk a gyermekeikkel, mert van egy autista gyermekük. És azt mondták, hogy míg mondjuk Angliában a council, a tanács, az minden két speciális nevelési igényű gyermek után felvesz egy gyógypedagógust az iskolába, addig ugyanezt a klik, hát mondjuk, korlátozottan teszi meg. És az önkormányzat tud segíteni. Az önkormányzat, igen, sehogy a valódi eufemizmus volt a részemről, bocsánat. Az önkormányzatnak nagyon széles lehetőségei vannak abban, hogy hol tud segíteni, és hogyha egy jól működő, én bízom benne, hogy ki tudunk alakítani a terézvárosi iskolákkal például, akár a klikkel is együttműködve, egy olyan együttműködést, amiben ezeket tudjuk pótolni. És én nem tudom mondjuk azt ígérni, hogy Terézváros lesz a budapesti bérházaknak, a önkormányzati bérházaknak a csúcsa, mert hát egy kis alapterületű kerületről van szó nyilvánvalóan, de azt igen, hogy mindent meg fogunk tenni, mondjuk a most rendelkezésre álló bérlakásokat olyan állapotba hozzuk, hogy ezzel is valamilyen módon csökkentsük azt a lakásválságot, ami van Budapesten. És nem csak a fiatalok körében egyébként, hanem nagycsaládosok körében és idős nyugdíjasok körében is. Viszont
amit még bemutatunk, az nem csak az, hogy hogyan működik egy jó és szolidáris önkormányzat, hanem amire én nagyon büszke vagyok így a kampány alatt is láttam, az, hogy hogyan működik a demokrácia. És ez ilyen patetikusan hangzik sokszor, de itt most ténylegesen, amikor így együttműködünk olyan emberek is, akik nem mindenben értünk egyébként egyet, helyben, Terézvárosban is. De együttműködünk, leülünk egy asztalhoz, vitatkozunk, sőt, beszegszünk is, és aztán leraktunk egy olyan programot az asztalra, amire azt gondoljuk, hogy megvalósítható, és amiben mindannyiunknak az értékei megjelennek. És én ezt nagyon-nagyon hiányolom, és ezért ez még különösen felháborít a Fidesz működésében, hogy 9 éve itt nincsen párbeszéd. És most be fogjuk mutatni azt, hogy hogyan lehetne működtetni ezt az országot 2022 után. Úgyhogy még sok minden eszembe jött, nyilván a lejárató kampányok is nyilván mi is átéljük mindannyian valószínűleg, de nagyjából szóval ezek a legfontosabb gondolatok, amiket hozzá szerettem volna tenni. Valószínűleg, ez egy súlyos dolog lesz, amit mondok, úgy néz ki jelen állás szerint, hogy többségetek, sőt reméljük, hogy mindannyian polgármesterek lesztek nem sokára. És gondolom a fejetekben már azért összeáll az, hogy ez mekkora felelősséggel és minden egyébvel jár, hogy mi az az első 100 napos dolog, amit nagyon-nagyon fontosnak tartanátok, amit azonnal meg kell lépni. Én azt látom, hogy ugye Angélán ez nem vonatkozik, de hogy ahol jelenleg fideszes uralom van, valami őskáoszszerű katyvasz uralkodik az adott kerületben, és nagyon-nagyon az alapjairól kell újra gondolni az adott kerületet, hogy valóban egy normális hely legyen. Neked adom, Krisztel, először. Köszönöm szépen. Valóban én azt látom, hogy az önkormányzat hivatala, a cégek, az irodái az önkormányzatnak, tehát amit ti úgy neveztek, hogy tanács vagy önkormányzat, az a működésképtelenség határán van, nagyon rosszul működik, és ennek az az elsődleges oka, hogy minden egyes pozícióban olyan embereket ültettek, akiknek a lojalitása megkérdőjelezhetetlen a vezetés számára. Ez nagyon sokszor okoz képességbeli problémákat, tehát hogy nem alkalmas valaki arra a pozícióra, amit betölt. Nagyon sokszor okoz olyat, hogy ellentétes döntéseket hoz akár a szakmai meggyőződésével, még ha alkalmas is, és hát borzalmas túl felduzzasztott létszám van a hivatalban. Tehát ez a mi önkormányzatunknál ez a hivatal a harmada létszámmal tudna hatékonyan működni. Olyan embereket fizetünk, akik egyébként nem csak az elmúlt 9 évben, hanem a korábbi garnitúráknak is lekötelezettei voltak. Senki nem küldt el a másik oldal csókosait. Ott vannak a hivatalban, fizetjük őket, a legjobb esetben nem okoznak kárt. Az én első napom arról fog szólni, hogy az önkormányzatot megpróbáljam olyan szakembereket odacsábítani, mondjuk abból a pénzből, amiből az elküldöttek bérén tudunk spórolni, akik valóban szakemberek és valóban értenek egy önkormányzat működéséhez, és azután, amikor felállt az az apparátus, akikkel biztonságban lehet vezetni egy várost, azután fogjuk elkezdeni a lényegi munkát. Sajnos ez a helyzet, ezzel kell kezdenünk. Köszönöm, én az első 100 napról nagyon hosszan tudnék beszélni. 10 nap volt? Én elmondom, hogy számomra mik a legfontosabbak. Az előbb már említettem erre a bizonyos budapesti otthon hiányára. Tehát az első dolgaim közé fog tartozni az, hogy a mellettem üdötkel és sokan másokkal egyébként egy határozati javaslatot elkezdünk kidolgozni arra, hogy megvizsgáljuk, hogy milyen legrövidebb idő alatt melyik legalkalmasabb helyszínen lehet egy ilyet létesíteni. Az előbb említetteknek nyilvánvalóan az első napon nekifogunk, átnézzük a teljes
költségvetést, megnézzük, hogy hol tudunk spórolni, legyen szó az önkormányzati kiadványról, legyen szó bármilyen olyan költésről, amit visszafogunk, és azokat ezekre a mi saját programunk megvalósítására fordítunk. Viszont az előbb nagyon általánosságban beszéltem a szolidaritásról, viszont az önkormányzatiság a számunkra helyi, apró ügyekről is szól. Én most pár olyan helyi ügyet említenék, ami nekem fontos, és amit az elsők között fogunk egyébként megtenni. Az egyik, az talán egy kicsit vicces, az a Bambi presszó előtt egyébként, az Buda egyik ikonikus presszója, nagyon régóta hiányzik egy zebra, több százon írták alá azóta, hogy ott legyen zebra, ezt a zebrát a leghamarabb egyébként ott meg fogjuk építeni, illetve fel fogjuk festeni. A másik az bizonyára olvasták a napokban többen, hogy Nagy Imre unokája észrevette, hogy Csévi utca, Olsó utca sarkán, azon a padon, ahol a mártír halált halt miniszterelnök gyakorta megpihent egyébként akár hazafelé, akár hosszú gondolkodó sétái közben eltűnt az emléktábla. Mi ezt ideiglenesen pótoltuk, de maga a pad az eredeti valóságában egyébként továbbra sem olyan, mint amilyennek szánta az emlékművet átadó. Ez az első között lesz egyébként, mert számomra azok az emlékművek a legkedvesebbek, amik nem pusztán így kifelé mutatnak valakit valamiről, hanem a személyes oldalát mutatják meg, úgyhogy ez is az első között lesz. A kommunális adórendszer igazságossá tétele szintén ilyen, illetve az akadálymentesítési program elindítása is ilyen, hiszen tarthatatlan, hogy egy hegyvidéki kerületben egyébként a kötelező akadálymentesítés az néha úgy néz ki, hogy egy-egy közintézmény papíron akadálymentes, a gyakorlatban viszont úgy néz ki, hogy egy hosszú szerpentinen kell megközelíteni, vagy éppen egy ilyen dőrészszögű, most ezt nem menném megtippelni, hogy hány fok, valóban nem lépcső által alkotott, hanem egy sík felületen, de valljuk be, ez az akadálymentesítés a papíron, mi az akadálymentesítést a gyakorlatban szeretnénk megformálni. És van még egy szívügyem, ez pedig a kerületünkben működő egyik legnépszerűbb budapesti színház, az Átriumnak az ügye, ami a TAUS rendszer átstruktúrálásával gyakorlatilag végveszélybe került. Mi az Átriummal első között tudjuk felvenni a kapcsolatot, és megtaláljuk azt a megoldást, hogy nyilván nem úgy, hogy a önkormányzat fizeti az Átriumnak a működését, hiszen egy magánszínházról van szó, de megnézzük azt, hogy mit tud tenni egy önkormányzat azért, hogy egy olyan valódi kultúrát és értékeket közvetítő intézmény, ami évente több mint 100 000 nem csak második kerületit vonz az előadásaira, az életben tudjon maradni. Így is sokat beszéltem, tovább tudnám még sorolni egyébként. Számomra most ezek azok a prioritások, amiket mindenképpen az elsők között szeretnénk elindítani és megvalósítani. Köszönöm szépen! Mi 50 napban gondolkodunk, mert 50 nap van karácsonyig, mármint a választás után. Ahogy említettem, az első körben is bérrendezés, szociális ágazatban dolgozók bérrendezése, óvónénik bérrendezése, dajkák bérrendezése, és azoknak a visszamenőleges kifizetése, ami elmaradt itt az elmúlt 9 hónapban a költségvetés hiánya miatt. Ez az első közt szerepel. A CT-t is említettem, hogy az is az első 50 nap. Ha nem is tudjuk beszerezni, mert közbeszerzés az a, hogy mondta valaki, hogy a intézményesített lopás. Tehát közbeszerzésen kell, ugye elindítjuk a közbeszerzését a CTG beszerzésnek, és ha ne hagy Isten, nem lesz október 11-én, 2 nappal a választás előtt költségvetés, akkor természetesen a 2019-es költségvetés elfogadása az első 50 nap, de a lehető leghamarabb időpontra. Köszönöm. Fontosak a szimbolikus ügyek is szerintem. Én azt ígértem egyfajta tényleg szimbólumként, hogy az első nap megfogom azt a kocsikulcsot, ami a mostani szolgálati autója, a polgármester használják, és visszarakom az önkormányzatban egy asztalra, hogy abból egyébként átalakítsuk azt valamiféle közcélra, akár mobil gyógyszertárat, akár ingyen taxit,
készítsünk belőle az időseknek, de ez nyilván egy szimbolikus ügy. Ennél a strukturális dologba is bele kell menni. Egyrésztről én magam is, mint ellenzéki politikus tapasztalom azt, hogy nehéz kikérni adatokat az önkormányzattól, éppen ezért lehetetlen igazából, csak peres úton, tudjuk. Éppen ezért el fogjuk fogadni az Ez a Minimum programot, hogy az átlátszó, a Transparency és más hasonló civil szervezetek programját arra nézve, hogy hogyan tudjuk lehetővé tenni valóban azt, hogy bárki tulajdonképpen hozzáférjen az önkormányzat szerződéseihez, a vagyonnyilatokhoz és így tovább. Felül fogjuk vizsgálni, ahogy említettem előtt, például az Airbnb is önkormányzati bérlakás, tehát felül fogjuk vizsgálni az önkormányzati bérlakásokat, és emellett pedig van, ugye a mi szlogenünk az a beton helyett fák és szemét helyett rend, és ebben is lépéseket fogunk tenni. Első körben egy fakatasztert végeztetünk el a kerületben, illetve a kerületi főkertésszel együtt megvizsgáljuk, hogy mik azok a fák, amelyekből a tervezett fasorainkat, amik túlélnék a kerület forgalmi viszonyai mellett is, illetve a légszennyezettséget csökkentendő a lakó negyedekben, a lakóvezetekben elkezdjük a forgalomnak a csökkentését, az ehhez szükséges lépések megtételét, illetve 300 új kukát helyezünk ki a közterekre, ahogy azt megígértük, hiszen igenis a szemét az önkormányzat felelőssége és nem csak az egyéneké. Nagyon szépen köszönöm a panel vendégeinek, hogy velünk voltak. Kemény egy hét van még vissza. Gondolom nem az alvás fog a centrumban lenni ebben az időszakban. Én azt mondom, hogy hajrájuk mindent bele. Vannak, akik sokkal rosszabb helyzetben vannak még nálatok is, de azt gondolom, hogy nagyon igaza van Baranyi Krisztinának azzal, hogy itt mindent bele kell adni jelölteknek és szavazóknak egyaránt, hogy valódi változások legyenek ebben az országban, olyan változások, aminek üzenetértéke van, aminek az az üzenete, hogy igenis ezt a rendszert meg lehet rogyasztani, mert amelyik rendszer megrogy, azt hamarosan földre is lehet küldeni. És akkor ez a végszó részemről. Köszönöm szépen még egyszer nektek, hogy itt voltatok.